Sebastian Vettel hétköznapi pasi, legalábbis ezt állítja magáról. A Forma 1-es pilóta alig múlt 20, és bár óriási sikereket tudhat magáénak, és minden esélye megvan, hogy világbajnok legyen, mégis szerénynek tűnik. A jelenleg harmadik helyen álló Vettel sztárallűröktől mentes, ráadásul nem resz sütni, főzni és takarítani. Hello, my name is Sebastian Vettel. I send you the best of regards here from Szeged in Hungary, and I hope you have a nice time. Akik vasárnap ellátogattak Szegedre, bizony jól érezték magukat. Sebastian Vettel ugyanis mintegy 130 000 néző előtt parádézott a város utcáin, miközben Besenyei Péter műrepülő a felhők között tartott bemutatót. Még a pilóta és Palik László egy Forma 1-es kocsiban száguldoztak, addig Sebastian Buemi egy NASCAR-t hajtott meg. A különleges futamra Ada is kiment ikreivel, akik szó szerint mesésen érezték magukat. Az előbb is ugye itt ki volt rakva egy autó, és nem volt gumia, és teljesen kétségbe estek, hogy de hol van a gumia. És ugye van a Verdák című mese, amiben van a Guido, aki a gumit cseréli, és ebből kérdezték, hogy hol van a Guido, biztos elvitte a kerekeket, és kap majd újat. Ada kisfiainak sincs késő az álmodozásra, hiszen Vettel 7 évesen kezdte el az autóversenyzést. Első sikerét 8 évesen zsebelhette be a gokártpályán, 14 évesen pedig már Európa-bajnok volt. Erről álmodtam egész életemben. Gyerekkoromban a kartban próbáltam ki magam, mint szinte mindenki, és lépésről lépésre, versenyről versenyre haladtam, és minden évben egyre jobban teljesítettem. Aztán formula versenyző lettem, Forma 3-as és Forma 1-es pilóta. Nagyon hosszú utat tettem meg idáig. Vettel karrierjében nagy szerepet játszott a 7-szeres világbajnok Michael Schumacher, hiszen egészen picikora óta a német pilóta a példaképe. Sebastian még 12 évesen találkozott a versenyzővel, aki már akkor óriási hatással volt rá. Michael Schumacher. Számomra Michael Schumacher a példakép, a vezetési stílusa, az eredményei, de ami igazán megfogott az az, hogy igazán keményen dolgozott és összpontosított, szerette azt, amit csinál, és mindenkit motivált. Szerintem ez nagyon különleges. Bár Sebastian már most 21 évesen óriási sikereket könyvelhet el, mégsem érzi magát világsztárnak. A Forma 1 legfiatalabb futamgyőzteseként nincsenek sztárallűrjei, közvetlen a rajongókkal, és még főzni is tud. Bár a foganál nem áll olyan jól a kezében, mint a kormány, egy tál tésztáért még a tűzhely mögé is képes beállni. Nagyon szerencsések vagyunk, hiszen gyönyörű autókat vezethetünk, de a privát életünk ugyanolyan, mint egy átlagos embernek. Főzünk, mosunk, mert máskülönben senki sem csinálja meg. Normális életet élünk, de főként a következő futamra készülünk, edzünk és persze pihenünk, szóval ugyanazt, mint bárki más. Bár a két Sebastian Vettel és Buemi csupán pár órára maradt Magyarországon, a rajongóknak nem kell keseregniük. Július végén ugyanis a két pilóta mellett hazánkba érkezik a száguldó cirkusz, így a Hungaroringen garantáltan tovább osztogatják az aláírásokat.